Na, mi van? Good morning and Aranyapám. welcome to the Black Mesa Transit System. This Figyelj, automated train is ne provided for így, the figyelj, security nézd and meg. convenience of the Black Mesa Aranyapám. Facility personnel. És szóval stresszre. Time is 8. Access denied. Denied. Printeljél már, mert nem szól a kokodni! Hát sírt! Maga meg mit csinál itt, kollega? Immediately. No, and roll. Ne idegeskedjél! Nyugodjál már az anyádat! Nyugodjál már! It's about to go critical. Hogy én mekkora fasz vagyok? Everything seems to be in order. All right, Gordon. A rohadt. Anyátokat! Hát át lehet itt menni! Hát átmegyek én mindenütt, mint finga gatyán! Hát átmegyek! A rohadt anyátokat! Engem nem lehet bezárni! Rohadt őde! Anyátokat! Te meg itt ügyköpsz, te balra! Itt a nemzeti nagyjai között, ahol az ősök szelleme jár, baszd meg! Itt nem fogod felverni a csendet! Baszd meg, én nem viszem el helyetted a balhét! Ó, anyám, de jók a táskáid, te paplan szemű. Mi van, kész vagy? Szétrág az ideg, mi? Nem tudsz aludni a stressztől? Ugyan már, figyelj, kapd össze magad. Kell szerezni egy megfelelő alvótársat. Érted, mire gondolok? Kell egy tuti nő, és nincs az a stressz, amitől ne tudnál aludni. Igaz, munkuskám.